Ez az! Végre sikerült felraknom a Minecraftot a gépre. Én leszek a legprofibb gamer a világon. A fiam büszke lesz majd az apjára a suliban. Megépítem az első házamat. Juhú! A házam, ez valami über király lett. Hé, köcsög, mi ez a romalmaz, amit összehordtál ide? Mi a szart mondtál a házamról? Semmi. Ízlik! Te! Majd megmutatom én neked ki a köcsög. Ne menekülj, dugd ide a segged. Vicci, csak vicceltem. Már poénkodni sem lehet. Nem. Nem vagy köcsög. De te most az leszel. Na most figyelj! Nem akarom. Dehogy nem. És most kitakarítom a fingódat. Kérlek, ne! Megmondanak a Microsoftnak. Beszóltál a házamra, leköcsögöztél, ezért most úgy megbaszlak, hogy kikerülsz a napi szarra.